21 napi rendi pont várt az EGRI képviselőtestületre, ám a témák tárgyalása előtt, ahogyan a szokás, köszöntötték a grémium azon tagjait, akik a közelmúltban ünnepelték névnapjukat. Ugyancsak napirend előtt köszöntötték az EGRI földi Marcel Paraúszót, aki a nyáron Los Angelesben rendezett, speciális nyári virágjátékokon érte remek eredményt, egy arany és két ezüstéremmel térhetett haza. A közgyűlésen döntöttek egyebek között arról a képviselők, hogy a város 300 ezer forinttal támogatja a Rákóczi Szövetség munkáját. Bognár Ignác javasolta az összeg megemelését 500 000-ra, ám Habis László polgármester jelezte, a szervezet vezetőjének kérése alapján állapították meg az összeget, így végül emellett döntött a többség. Sokak által várt napirend volt a hetes számú, ami az egykori MÁS, illetve EGÁL és EGRIX klub jövőjével foglalkozott. Ismeretes, 2 éve az Orvosi Turizmus Iroda ZRT kereste meg az önkormányzatot egy új komplexum kialakításának tervével. A cég azonban idén júliusban jelezte, hogy forrás hiányában nem tudja megvalósítani a tervezett beruházásokat. Ezért javasolta most Habis László, hogy bontsák fel a korábban a társasággal kötött szerződést, illetve hogy az EGRI kulturális és művészeti központ legyen az ingatlan együttes működtetője. Kumlósi Csaba arról szólt, szerinte a ZRT károkat okozott a városnak, amíg 2 évig hitegetett a felújítással, s jelenleg semmire nem használható az épület. Tóth István azt emelte ki, el kell gondolkodni a jövőről, de a mostani döntés nem biztos, hogy jó. Habis László úgy reagált, érdemi állagromlás nem keletkezett, ám valóban rossz állapotú az ingatlan együttes. A cél, hogy kulturális, közösségi tér legyen a helyszínből. A téma kapcsán Bognár Ignác kezdeményezte, hogy a jövőben ne EKMK legyen a közművelődési intézmény rövidítése, hanem EGRIKUM. E javaslatot a többség nem támogatta, azt azonban igen, hogy a központ telephelyeként működjön a Széchenyi utcai komplexum. Az önkormányzati tulajdonú intézmények egységes irányítási rendszerének kialakítása címet viselte a 10-es napirend, ami, ha lehet, a legparázsabb vitát generálta. Mint dr. Turcsányi Dániel alpolgármester rámutatott, megvizsgálták a cégek működését, és arra jutottak, hogy az EVAD ZRT törzsház jellegét erősítve e társaság alá kerülne az Eger Termál Kft., a Média Eger Nonprofit Kft., a Városgondozás Eger Kft., az Agria Humán Közhasznú Nonprofit Kft., az Agria Film Kft. És az EGRI TISZK Nonprofit Kft. Mindettől egyebek között költséghatékonyabb működést várnak. Földvári Győző azt mondta, egyetért azzal, hogy valamit lépni kell, de szerinte a centralizálás nem megoldás. Bognár Ignác úgy fogalmazott, az anyagból az derül ki, hogy az EGRI cégek élén nem csúcsemberek ülnek, s felelősségre kell vonni azokat, akik a helyzetet előidézték. Habis László úgy reagált, szó sincs arról, hogy bárki közpénzt herdált volna el, vagy felelőtlenül látta volna el feladatát. Nem emberek fölött törünk pálcát, hanem a vállalati szervezetrendszerben rejlő tartalékokat igyekszünk feltárni, fogalmazott, hozzátéve szeptemberben és októberben is tárgyalnak majd a témáról, s várják is a javaslatokat. Legközelebb szeptember 24-én ülésezik az EGRI közgyűlés.